Akkor már nem vagyunk. Elég téged szóltál. Eleszek közben. Zárjunk le az ajtómára, akinek nincs az ajtómára. Hát ez... Mindjárt eldobom a kamerámat. Nem is itt egy képzelt kamera, én is kérnék egy ilyet. Már takartunk is ülés közben. Rettentő sok lehetőséget biztosít mindenfelé az ismeretség szempontból ilyenekből, meg örülnek, hogy elfoglalom végre valami magamat. És csak ugye akkor mondtam, hogy van ez, hogy... Szia! Ugye van ez, hogy az rettentő. Láttatok a felvonulást? Időt van, igen. És az elmúlt egy hónapban úgy tudtuk egyébként, hogy minden esélyén évfél után legkorábban mentem fel. És elég szar volt neki, de most kezd úgy érezni ezt az egészet a súlyát, hogy úgy van egy hónapja nem alszok elég rendesen, meg nem is vagyok mindent tölteni. Ott vagyok ezt a 2 napot kibírom fel mindent. Hallod? a jóisten, hogy te kamerázol. Ne kamerázzál nekünk, ez egy nagy kamera. Mi nem kamerázunk, mi csak vándorlunk itt rágadásom a jóisten, ezt ismernének, hogy adtál csokot neki lesz itt lenni, gyereket bernyalok neki. Pokémon kártyát kérem. Hozzád jön. Titulosan alapján kapsz egy. Hogy gondolod? A hússedet, na. Egyen nem vagyok, nem lennél. A pen jó, a testvércsapat jó, a bebasszás jó, a felpönderítők jó. A Circa de Buffalo jó. Egy. Tudjátok mi a rossz? Semmi se rossz pillanatnyilag. Most minden jó. Kivéve a Viola, mert nem táncol velem. Táncoljak feles. Már mindegy, Viola, és az én szerelmem más is. Vágott egy Budaföldben. Csapatban Zalaszandrót. Mit szerettem az adokat? Csak Budaföldbári. Zalaszandrót tudok lányomban? Pokémon! Mert jó lenne az autentik, ugye ha a mexikánban nem szabad. Nem azon fog múlni ez egy vagy a 2 pont, meg nem is szarom a pontozást, igazából pont lesz szarom. Még ide besáll. És baj? Baj, Sisapanna?